Az egész országra vonatkozóan ez év júliusától rendeltek el tűzgyújtási tilalmat. Ez elsősorban azt jelenti, hogy erdőkben és fásítások határától számított 200 méteren belül tilos tüzet gyújtani. Csaknem egy hónappal ezelőtt július 3-án rendelt el a földművelésügyi miniszter tűzgyújtási tilalmat, ami visszavonásig él az egész ország területén. Sokan nem tudják, tűzgyújtási tilalom idején tilos tüzet gyújtani az erdőterületeken, valamint a fásításokban, és az ezek 200 méteres körzetén belül lévő külterületi ingatlanokon. Ide értendők a felsorolt területeken található tűzrakóhelyek, a vasút és közútmenti fásítások, de tilos a parlag és a gazégetés is. Ez utóbbi a telek és kert tulajdonosokra is vonatkozik, a katasztrófa védelem honlapján a tiltó szabályzatról olvasni lehet. Az országban két fokozottan erdőtűzveszélyes időszak van, ezek egyike a nyári hónapokra esik, amikor a hosszabb ideig csapadékmentes, forró időjárási viszonyok jellemzőek, úgy, mint jelenleg. A korábbinál forróbb nyarakon nem a tüzek száma nőhet meg jelentősen, hanem a terjedési sebessége és intenzitása. A katasztrófa védelem szerint az erdőtüzek legtöbbször körülbelül 99%-ban emberi gondatlanságból vagy szándékosságból származnak. A problémáért elsősorban eldobott cigarettacsikkek, a tilalom ellenére meggyújtott tüzek a felelősek. Gyere már, soha nem fogunk hazaérni! Emberek, ezt mindenkinek látni kell! Micsoda játék, micsoda játék! Tavaly 20 000 szabadtéri tűzhöz riasztották a tűzoltókat. Ez nem igaz! Ezt nem hiszem el! Micsoda égés! Micsoda égés! Soha nem akar tűzoltó lenni? Itt a lehetőség. Oltsa el maga után. Leskovics Zoltán tűzoltó alezredes a vendégem. Jó estét kívánok, üdvözlöm! Jó estét kívánok, köszöntöm a tisztelt televízió nézőket. Ennyi viccet vagy ennyi poént megengedtünk, amit itt ez a társadalmi célú hirdetés is tartalmazott. Igazából a figyelemfelhívás volt a cél, amikor ezt a kisfilmet elkészítették, hiszen azért az idén is volt már meg annyi avar és erdőtűz hazánkban is, és Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében is kellett vonulniuk a tűzoltóknak. Hányszor és hová, milyen tüzekhez hívták önöket? Való igaz, nem múlik el új év, különösen az év első harmada, a tél vége és a tavasz eleje, amikor is szabadtéri tüzekhez kell tűzoltóknak kivonulniuk. Idén viszont a nyár derekán jelentős számban megnövekedett ezen említett szabadtéri tüzek száma megyénkben is. Friss adatokkal érkeztem ide a stúdióba. Míg júniusban csak 40, júliusban, tehát a 7. hónapban már 108, és augusztusban a mai napig, tehát augusztus 11-ig 60 tűzesetben tüzeset során kellett kivonulni a kollégáknak. Ez emelkedő tendenciát mutat. Nyilván összefüggés van a jelenlegi hőmérséklet, a időjárási tényezők és a statisztika között. Nos, hát ezeket az eseteket megvizsgálják, és látják azt is, hogy mennyi esetben van jelen az emberi gondatlanság, vagy a lakosság gondatlansága, és hogy melyik tűznek mi, vagy mi lehetett az oka, mit mutatnak az ellenőrzési statisztikáik. El kell mondjam, hogy nem minden tűzeseményt kell hatóságilag vizsgálnunk, tehát nem minden esetben rendelünk egy tűzvizsgálatot, de nyilvánvalóan rendelkezésre állnak statisztikák, arra vonatkozólag, hogy mi lehetett a keletkezési ok. És a kisfilmben említett, vagy a kisfilmet megelőzően említett felvezetőben felsorolt dolgok, tehát az emberi tényező, az emberi gondatlanság és szándékosság való igaz, közel 100%-ban okozza ezen tűzeseményeket. Hogyha ilyen esetről kapnak riasztást, vagy esethez kapnak riasztást, akkor milyen erőket mozgósítanak meg? Nyilván, hogyha minden esetben a riasztási információk alapján történik az erők eszközök mozgatása, vonultatása a tűzeseményhez. Nyilvánvalóan, hogyha lakott területet veszélyeztet, esetleg valamilyen lábon álló növényzetet veszélyeztet, akkor emelni fogjuk mi szóhasználatunkban szakkifejezéssel a riasztási fokozatot, és ennek megfelelően erők és eszközök kerülnek kimozgatásra, vonultatásra. Most nem szeretnék itt szakmai terminológiába belebocsátkozni, de előfordulhat az, hogy egyszerre 50 tűzoltó is dolgozhat a helyszínen. Hála Istennek ez ritkán fordul elő.
És hát az önkéntes egységeket is bevetik ilyen helyzetekben, ilyen esetekben, gondolom én ezt. Természetesen kiemelten fontos az önkéntes tűzoltó egyesületeknek az ilyen irányú mozgatása. Rengeteg kisebb, kiterjedésű, nem számottevő nagyságrendű ilyen avartűz keletkezik. Ezeket a kollégák, az önkéntes kollégák könnyen és szakszerűen el tudják oltani. Megtalálják-e, vagy keresik-e a felelőst? Gondolok én arra, hogy ezekben az esetekben kár keletkezik, főleg az erdőtüzeknél, és hát itt azért az erdők tulajdonosai, az állam vagy magántársaságoknak ez mindenféleképpen anyagi kárral jár, nem beszélve arról, hogy az idén már Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében természetvédelmi területet is ért ilyen jellegű kár, volt tűzeset természetvédelmi területen is. Így van, amennyiben bűncselekmény gyanúja merül föl, vagy a kárérték egy bizonyos szintet elér, abban az esetben tűzvizsgálat indul, és a tűzvizsgálat után nyilván a hatósági jogkörünkben eljárva szankcionáljuk is az illetőt, aki esetleg szándékosan követte el, és tűzvédelmi bírsággal tudjuk sújtani. Mi a jellemző, az emberek, a lakosság ismeri a szabályt, a szabályzatot? Itt is meg kell kérdeznem, hát kis filmeket készítenek, tájékoztatókat tesznek közzé a katasztrófa védelem honlapján, az önök honlapján is meg annyi információ szerepel. Vannak olyan esetek, amikor nem szándékos természetesen a károkozás, de mennyire vannak az emberek az ismeretek tudatában? Hát mint az emberek többsége, valaki jogkövető, valaki elkerüli a törvények figyelembevételét. Ezen a területen is nyilván valaki tájékozódik, utána megy, hogy most gyújthatok-e tüzet kiskertemben, a tarlómon. Valaki nem foglalkozik ezzel, hanem önkényesen teszi a dolgát. A mi feladatunk az, hogy minél szélesebb körben tájékoztassuk a közvéleményt. Régi szóval propagáljuk azt, hogy mikor lehet és hogyan lehet szabad területen tüzet gyújtani, külterületen, lakott területen belül. Felhívjuk az emberek figyelmét, hogy tájékozódjanak, hogy belterületen például, hogy az adott önkormányzat hozott-e rendeletet a helyi tűzgyújtás szabályára, mert ha nincs ilyen rendelet, akkor automatikusan életbe lép az, hogy Magyarországon alapvetően minden nemű szabadtéri tűzgyújtást tiltott a levegővédelmi törvényel kapcsolatosan. Tehát menjenek utána az emberek ilyen szinten is, és létezik, ahogy a kisfilm is mutatta, egy országos tűzmegelőzési bizottság, és annak helyi leképezése a területi vagy megyei tűzmegelőzési bizottság, ennek pedig kiemelt feladata a tájékoztatás, és meg is tesszük, megragadunk minden fórumot, hogy ezt a tájékoztatást meg tudjuk tenni. Ez a bizonyos önkormányzati rendelet mire vonatkozik, vagy mire vonatkozhat tehát? Tehát települési önkormányzat hozhat ilyen rendeletet, nyilván összhanggal a más közjogi szervezet szabályzó eszközökkel, tehát meghatározhatja azt, hogy mikor, milyen időtartamban, milyen feltételek mellett lehet belterületen, az adott településen szabadtéri tűzgyújtást végrehajtani. Vagyis, hogy mondjuk egy kert tulajdonos mikor, mit égethet, vagy mit gyújthat meg, mert ez sem mindegy. Így van, nyilvánvalóan száraz növényi hulladékról beszélhetünk itt, hiszen otthoni kommunális hulladékot szigorúan tilos elégetni, még tüzelőfűtőberendezésben is, tehát kifejezetten az ilyenkor már elszáradt növényi részekre vonatkozhatnak ezek a rendeletek. Ennek a központi tilalomnak a feloldására mikor kerülhet sor és kirendelheti el azt? A tűzgyújtási tilalom elrendelése, mint ahogy elhangzott, a földművelésügyi miniszter hatáskörébe tartozik, ő dönt a feloldásról, az elrendelésről is. Természetesen a katasztrófavédelmi szervek ezzel kapcsolatosan adhatnak ajánlást. Köszönjük szépen a hivatalos információkat és a tájékoztatást. Köszönöm szépen a lehetőséget.